Először másfél kilométer úszás, majd 40 kilométer kerékpározás, végül 10 kilométer futás következett a triatlonon. Jelenleg a 10. öntúlszárnyalás triatlon és kvadratlon verseny zajlik. A triatlon verseny az úgy néz ki, hogy van egy másfél kilométeres úszás, egy 40 kilométeres biciklés, egy 10 kilométeres futás. Ugye ezt egybe csinálják meg a versenyzők pihenés nélkül. És a kvadratlon verseny az ugyanez, de még van a biciklés a futás között még 9 kilométeres kajak is. Egyrészt nagyon gyönyörű ez a hely, tehát ez a Tiszafüredi szalacsont, a természet csodás, a fák, a strand. A versenyzők is nagyon szeretik, azért járnak ide évről évre vissza, mert nagyon szeretik ezt a természeti környezetet. Továbbá még azt is szeretném megemlíteni, hogy a Tiszafüred önkormányzata is sokat segít nekünk a szervezésben, mert megadnak minden engedélyt, ugye a strandot használhatjuk, a gátat használhatjuk a biciklizésre, valamint minden feltétel adott egy nagyon jó versenyszervezéshez. Fiatalok, középkorúak és idősek egyaránt nekivágtak a nem mindennapi kihívásnak, mely a hivatalos olimpiai távot jelentette.